Intézményi elhelyezés vagy otthonápolás. Ez egy ilyen nagy kérdése ennek az egész demens gondozásnak. És ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy mi történik akkor, amikor már megszületett a döntés, tehát intézmény mellett kell dönteni, mert eljött az a korszak a betegségben, illetve az is lehet, hogy te az ápoló már egyszerűen nem bírod tovább, és saját egészségi állapotodnál fogva például úgy kell döntened, hogy beadod intézménybe a hozzátartozódat. De rögtön itt a videó elején szeretnélek kérni arra, hogy ha valami kimaradt, úgy érzed, ha még valamiről hallanál, ha valami probléma még felmerült, ami ebben a videóban nem hangzik el, azt kérlek szépen, hogy kommenteld ide, és természetesen figyelembe veszem, és fogok akkor róla készíteni egy külön videót. Úgyhogy vágjunk is bele abba a részbe, hogy mondjuk eldőlt az, hogy akkor mehet az intézményben, nálad van a papír, eljött az a nap, mit csináljunk ezzel az egésszel? Például megmondjam-e neki azt, hogy innentől kezdve beviszem az intézménybe, és ott fog élni? Hát ne, semmiféleképpen ne. Lehet, hogy megértené, és akkor ez nagyon rossz hatással lenne rá, aztán elfelejtené, de téged felzaklatna, tehát semmiféleképpen nem kell ezt neki megmondani. Ugye ilyenkor már eljutott a betegség egy olyan stádiumba, hogy nyilván az emlékezetének már nyoma sincs, tehát nem is fogja megjegyezni ezt az információt, abban a pillanatban viszont rossz hatással lehet rá, tiltakozhat, mi egyéb ne tedd, hanem kénytelen leszel egy ilyen, hazugságot, vagy nevezzük szebben füllentésnek alkalmazni, miszerint mondjuk anyuka egy pár napra elviszlek szanatóriumba típusú dolog. Ez nagyon nehéz. Tehát amikor hazudni kell, az egy nehéz dolog, különösen akkor, hogyha mondjuk pont az anyukádról van szó, aki megtanított arra, hogy hazudni nem szép dolog, kislányom. Ez általában egy ilyen önmagukkal szembekerülést szokott okozni a gondozóknak, ami egy nehéz érzelmi helyzet, de nem nagyon van más. Tehát próbáld meg ezt a bűntudatot lefejteni magadról, biztos, hogy rosszat tennél azzal, hogyha nagy őszinteségben megmondanád azt, hogy anyuka, hát akkor mostantól te már ide nem jössz haza, hanem mostantól egy intézménybe fogsz lakni, ez nagyon rosszul hangzik, ne tedd. Ez az első kérdés. Na most a második, ami fel szokott merülni, ugye, hogy oda kell vinni, és akkor hogy legyen. Tehát az a pillanat, vagy nap, vagy néhány óra, amikor ugye ténylegesen beszállítod őt az intézménybe, és akkor ott kell hagyni. Hát ez is szörnyű érzés tud lenni. Kicsit nekem a gyereknek a bölcsődei beszoktatása jut eszembe. Erről nem jó párhuzam egyébként a gyerek és a demens, de olyan értelemben biztosan vannak átfedések, hogy a hozzátartozó, tehát idézőjelben az anyuka érzései azok szörnyűek. Tehát borzalmas sorozatgyilkosnak érzi magát az ember, hogy otthagyja a hozzátartozóját az intézményben. Ez is normális, hogyha így érzed. Egyszerűen a lelki furdalás, a bűntudat, ami abból adódik, hogy kötődsz a hozzátartozódhoz, szinte elengedhetetlen tartozéka ennek a pillanatnak, valahogy próbáld meg túlélni, nyilván akkor jó, hogyha téged is megtart valaki, tehát van valaki, aki veled megy, vagy legalább utána föl lehet hívni, hogy jól belesírjál a telefonba. Nagyon fontos az, hogy te magadat is valahogy érzelmileg megtámaszd egy másik ember segítségével. De lehet egyébként, hogy nem érzel semmit, csak azt, hogy hála a jó Istennek megkönnyebbültem, és egy kicsit felszabadulok ezek alól a napi terhek alól. Ez is normális, hiszen a demencia gondozás nagyon fárasztó, nagyon kimerítő, és teljesen normális, hogyha azt érzed, hogy végre. Tudom, hogy jó helyen van, én meg kialszom magam, és megpróbálok egy kicsit regenerálódni, és hát visszatérni az életbe. Na most az intézménnyel kapcsolatban, ugye mit csináljunk, hogy akkor rohangáljunk hozzá minden nap látogatni, vagy mi legyen ez az egész? Tehát az első néhány nap, egy-két hét hogy legyen? Természetesen attól függ, hogy milyen állapotban van a hozzátartozód, hogy te milyen állapotban vagy, hogy az intézménynek mik a gyakorlati, tehát a dolog az egy ilyen sok tényezős egyenlet. Annak is van létjogosultsága, hogy ha meg tudod oldani, akkor minden nap bemész hozzá egy picit. Nem sokat, legyen ez csak 5-10-20 perces látogatás,
meg annak is van létjogosultsága, hogy hagyod egy kicsit ülepedni, hogy megszokja. Én azt gondolom, hogy a legjobb ebben a kérdésben az intézmény vezetésével, személyzettel beszélni, hogy ők mit szoktak javasolni, ők hogyan látják, és igazából azon múlik nagyon sok minden, hogy te és az intézmény között milyen a kommunikáció. Mert simán lehet, hogy neked nem kell oda menni minden nap, de mondjuk egy telefont minden nap érdemes ugye megeszközölni, hogy legalább tudd, hogy mi van vele, és háborgó lelkivilágodat egy kicsit lenyugtasd. Nem kell feltétlenül felhívni őt magát, mert egyáltalán nem is biztos, hogy a telefonálás már megy, vagy hogy megismer, vagy hogy tudja kezelni, szerintem ez nem annyira jó ötlet, de az is lehet, hogy te így látod jónak, és akkor felhívod őt. Demenciában azért ez már nem szokott menni erre az időszakra, ugye egy előre haladott stádiumban vagyunk már, tehát a telefonálás szinte biztos, hogy nem megy, de ha igen, akkor elég lehet az is. Próbálj meg ebben az időszakban a bűntudattól, ami nyilván mardos belülről, egy kicsit megszabadulni, tudni azt, hogy ő jó helyen van, és magaddal foglalkozni. Én az első néhány napban talán egy kompromisszumos megoldás lehet, hogy az első néhány napban magaddal foglalkozzál, és aludjál, és ülj be abba a fürdőkádba, és valahogy hozd vissza magadba az életet. Én azt hiszem, ez egy fontosabb, nagyobb súllyal latba eső szempont, mint az, hogy berohangálja hozzátartozóhoz minden egyes napon. Tehát jó megoldás lehet az, hogy pár napig most te vagy, mindenki hagyjon békén, és aztán utána egy kicsit elkezded látogatni, nem kell minden nap, nem kell állandóan ott lenni nála, hiszen pont azért adtad be az intézménybe, hogy te is felszabadulj, és azok a látogatások legyenek inkább rövidek, minőségiek, és ne egy hullafáradt ember, te menjél be családtagodhoz, mert abból igazából sok jó nem sül ki. Inkább ezt tart szem előtt, hogy az a látogatás, az minőségi legyen. Te, mint kipihent, megkönnyebbült ember, menjél be anyukádhoz, akivel töltsetek együtt, lehet, hogy 5 minőségi percet, vagy egyet sem, de ott ülsz az ágyán, picit megsimogatod, tehát sokkal inkább ez legyen a szempont, mint a folyamatos ilyen teljesítmény, kényszer, hogy de hát be kell mennem hozzá, mert csak akkor fogom érezni, hogy nem vagyok borzasztó ember, hogyha oda megyek minden nap. Amikor bent vagy nála látogatni, én azt gondolom, hogy itt megint csak a minőségre kell figyelni. Ami nagyon fontos, hogy ő már nem tudja se azt, hogy mennyi ideig vagy bent, tehát nem tudja ezt így számon tartani, hogy a lányom csak 20 percre jött be. Azt sem tudja az emlékezetvesztése egyáltalán az agyi változásai miatt, hogy milyen gyakran mész be, tehát ő nem tudja. Azt viszont, hogy amikor bent vagy, az meg fontos neki, hogy azt érezze, hogy ez jó. Nem fogja tudni feltétlenül neked visszajelezni, nem fogja tudni ezt így elmondani, hanem sokkal inkább legyen ez egy ilyen jó jelenlét. Erre tudlak biztatni, hogy ez konkrétan a te családtagod esetében mit jelent, és milyen gyakran jelenti ezt, az nyilván nagyon egyéni, de én azt hiszem, hogy ez a jó jelenlét az, amit érdemes elérni. Tehát érdemes, hogyha szereti a csokitortát, vigyél neki és egyétek meg. Akkor annyi a látogatás. Könnyen lehet, hogy már a kommunikáció is nagyon korlátozott, és már nyilván beszélgetni se tudtok, de valamilyen más csatornán el tudsz még jutni hozzá, mert meg tudod simogatni a kezét, mert egy picit beszélsz hozzá nagyjából csacskaságokról, de nyugodt hangon legalább. Tehát, hogy ezt kell valahogyan elérni, hogy ez így beálljon. Ez nem az első látogatásnál fog beállni, hiszen van egy átmeneti időszak, amikor neki is meg kell szoknia azt, hogy másik helyen van. Ezért például nagyon jó ötlet úgy megcsinálni a környezetét, hogy ismerősnek tűnjön neki. Tehát a tárgyak, amiket megszokott, legalább néhány vegye körül. Reméljük, hogy az intézmény ebben kellően rugalmas például. Nyilván nem arról van szó, hogy a bútorokat is bevisszük, de a kisebb tárgyakat, vagy az ágyneműjét, vagy a bögréjét, vagy amit ő még megismer, azt mindenféleképpen érdemes bevinni.
Na most a kommunikációnál még itt van egy fontos dolog, hogyha a demenset tud még beszélni, akkor szinte biztos, hogy el fogja mondani azt, hogy itt mennyire szörnyű, és vigyél haza innen, és haza akarok menni. A haza akarok menni ről én készítettem egy teljes videót, ez a címe, hogy haza akarok menni, és ott a hazamenési kényszerről van szó egészen részletesen. Ez nyilván megjelenhet az intézményben is, hiszen azért az úgy nagyjából megvan neki, hogy ez nem az, amit megszokott, és innen is haza akar menni. Az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy vigyél engem haza oda, ahonnan elhoztál, egyáltalán nem biztos, hanem sokkal inkább jelenti azt, hogy érzem, hogy ez itt nem olyan, mint szokott lenni, és szeretnék biztonságban lenni, vigyél haza. Hogy mit mondjál erre, meg kénytelen leszel megint valami fajta füllentést alkalmazni, hogy anyuka, egy picit várjunk ezzel a hazamenéssel, nem sokára hazamegyünk. Tudom, szörnyű hazudni, de muszáj az ő érdekében, mert sokkal fontosabb, hogy megnyugtasd valami módon, mint hogy igazat mondjál ebben az esetben. A hazakönyörgésnél még beléphet egy ilyen, nem nagyon szép szó, de hát egy ilyen manipulatív dolog, hogy elmondja, hogy itt milyen szörnyű, itt megmérgezik, megölik, borzalmas, stb. De tudnod kell, hogy ezek a betegség tünetei, tehát valószínűleg már otthon is voltak ilyen pszichiátriai tünetei, ilyen paranoiái, hogy megölsz, meg megmérgezel, meg féltékeny vagyok, meg ezek a dolgok. És itt is könnyen lehet, hogy vannak ilyen konfabulációnak hívják ezt a dolgot, amikor olyannal pótolja ki a valóságot, ami egyébként nincs ott. Tehát könnyen lehet, hogy lesznek ilyen sztorik, hogy őt hogyan akarták megmérgezni, és akkor egész konkrét történetekkel tud előállni, hogyha ilyen tünetei vannak a betegségnek, ezt sem szabad elhinni, illetve én azt gondolom, hogy mindenképpen rá kell kérdezni a vezetőségnél, vagy a személyzetnél, hogy ez micsoda, és kommunikálni velük. Az intézmény és te közötti kommunikációd az a legfontosabb része szerintem egyáltalán az intézményi elhelyezésnek. A kommunikáció a demens családtagoddal és veled, az soha nem tényszerűnek vesszük, hiszen ő demens. Hanem sokkal inkább nézzük azt, hogy ő milyen állapotban van, jól érzi-e magát, jó helye van-e, tiszta-e, biztonságban van-e, ilyeneket nézünk. Én még hozzátenném, hogy nézd meg a többi lakót is. Hogy vannak a többi lakók, ők is tiszták, jól érzik magukat, hogy hogyan beszélnek a lakókkal, hogyan beszél a személyzet. Ez szerintem egy nagyon fontos dolog. Ugye a személyzet úgy beszél velük mondjuk lenézően és csúnyán is hangjukat felemelve, vagy szépen, türelmesen és hát a demenciájuknak megfelelően. Akkor még egyszer kitérnék a te érzéseidre, tehát egészen biztosan van bűntudatod, van lelkiismeret furdalásod, amiatt, hogy betetted intézménybe. Ez normális, velejárója egy abnormális helyzetnek ne legyen, hiszen azért került be intézménybe, mert jót akarsz neki. És az sem ördögtől való, hogyha magadnak jót akarsz, mert te már abszolút elérted a saját teljesítő képességed határát, és amiatt teszed be, mert te már nem bírod. Ez is normális, ez is rendben van. Az is rendben van, hogyha semmit nem érzel, mert olyan mértékben vagy fáradt, hogy csak arra tudsz gondolni, hogy mindenki hagyjon békén. Aludni akarok, egyedül akarok lenni, össze akarom szedni magam, nem tudok érezni. Ez is rendben van. És az is rendben van, hogyha az érzésed az kifejezetten a megkönnyebbülés, hogy végre megszabadulok ettől a sok borzalomtól. Jó helyen van, jó dolga van, kifizetem a szolgáltatást, de én egyszerűen semmit nem akarok, csak azt, hogy életem legyen. Ez is rendben van. És akkor egy utolsó szempontot szeretnék még az út végét elmondani. Ugye beraktad intézménybe, és itt fog meghalni. Zárójelet nyitok. Nagyon nem jó hozni-vinni a beteget. Tehát nagyon nem jó ötlet azt mondani, hogy inkább hazaviszem mégis. Jól gondold meg ezt a lépést, ha egyszer sikerült végre elhelyezned, akkor hagyd ott. Ha csak nem történik olyan nagyon szélsőséges dolog, ami remélhetőleg nem történik,
hagyd ott az intézményben. Tehát ha már egyszer bevitted, megszokta, akkor vedd úgy, hogy itt fog meghalni. Na most én, hogyha a saját anyámról lenne mondjuk szó, akkor biztosan belevenném az intézmény vezetővel a beszélgetésbe, hogy hogyan van a vége. Tehát, hogy én bejöhetek-e. Ők szólnak-e nekem, hogy ha úgy adódik. Én amellett vagyok, hogy ne engedd egyedül meghalni, hanem legalább legyél ott, fogd a kezét. Nyilván erre neked is fel kell készülnöd, és az is jó lenne, hogyha nem egyedül kellene ezt végigcsinálnod, hanem lenne veled valaki, aki téged segít abban, hogy végignézd azt, hogy ő meghal. Minden esetre gondold végig azt, hogy te szeretnél-e ott lenni, vagy nem. Ez egy fontos kérdése, hiszen ez sem kötelességteljesítés, de legyen ez a dolog tiszta a fejedben, hogy mi a helyzet az ő halála körül. Ott akarsz lenni? Nem. Szól az intézmény? Nem. Ha éjjel 2-kor szólnak, akkor oda tudsz-e menni? Ilyen gyakorlati kérdéseket gondoljál végig. Én 2 videót készítettem ebben a témában, az út végéről. Az egyiknek ez a címe, hogy az út vége, a másiknak pedig az a címe, hogy halál előtti felélénkülés, amiben most nem megyek bele, mert egy teljes videó szól róla, de létezik olyan jelenség, hogy a halála előtt néhány órával körülbelül így felélénkül, és visszajön, és megismer. Nagyon fura jelenség, nem is tudja senki, hogy mitől van, de létezik, és tudjál róla, hogy ne szalaszd el ezt a pillanatot adott esetben. Nyilván ez is attól függ, hogy neked milyenek az érzéseid, alkalmas vagy-e erre, akarod ezt, tudod ezt, stb. De tudjál róla, hogy van. És még egyszer kérlek szépen itt a végén, hogyha úgy érzed, hogy van valami, ami nem hangzott most el, viszont fontos lenne, akkor kommenteld ide, és én magam olvasom a kommenteket, és mindenféleképpen fogok akkor róla videót készíteni. Úgyhogy nagyon remélem, hogy egy picit segítettem ebben a nehéz és kicsit ilyen zavarodott, kavarodott, érzelmileg felspannolt állapotban egy kicsit tárgyilagosabbá tenni a dolgokat, úgyhogy én most elköszönök, és hamarosan jelentkezem a következő videóval. Sziasztok!